készülni fog egy kép, amiben 7208, ha jól mondom, 7208 cukorka van, és kezdjük. Mi lesz a képen? Hát azt egyedül én tudom, hogy mi lesz a képen. Nekem nem mondod el. Senkinek nem mondom el azt. 72 ember rak 100 cukrot, az Igen. 7200. Ennyi 100 darab. Oh. Nehéz volt? Nem. Na, mert most lesz 10 nap, ami alatt fogadunk 72 lelkes önként jelentkezők, akik a Bárányfelhő Alapítványt fogják támogatni azzal, hogy vesznek alapítványi cukrokat, darabját 100 forintért. Ilyen szép. És ezeket az én segítségemmel ők be tudják rakni a képbe. Igazából ehhez keresünk 72 jó művész. fej ember. Rászoruló gyerekeknek a terápiáját fogjuk finanszírozni. Támogassátok a Bárányfelhő Alapítványt, hiszen a Bárányfelhő Alapítványé a szívünk. Áldozzatok rá 20 percet, áldozzatok rá valamennyi pénzt. Foglaljátok le erőre az időpontot. És nem utolsó sorban nézzétek meg a kiállítást, mert szuper képek lesznek. Például addigra elkészül a Buddhám is remélhetőleg. Ragd rá, és úgy egy mozdulattal nyom be. Nagyon jó. Igen. Nagyon jó. Jakari, bátor kis... Nem, megy. Ó, elnézést. Várunk Sziasztok! benneteket, sziasztok!